Miért kellene, hogy ragaszkodjunk Európához? Megnézed, minden tekintetből a világ összes földrészek körül a legjobb. Tehát Ázsia nem egészen olyan, közel se. Amerika se olyan, tehát sokkal több a természeti katasztrófa például Ázsiában vagy Amerikában, mint Európában. Az éghajlatokkal is probléma van, hogy vagy túl meleg, vagy túl hideg. Itt az éghajlat is viszonylag normális. Afrikát megnézed, hát kibírhatatlan éghajlat van a fehér ember számára, meg lassan már a fekete számára is. Na most gondold végig, Ausztrália, az kicsi. Kicsi, és ott is az a baj, hogy az éghajlat nem olyan. Megnézed ugye ezekben az országokban, vagy a földrészeken, van ahol túl sok a növény, van ahol túl kevés a növény, ez is rendben van. Tehát ugye azért kellene ragaszkodnunk Európához, mert itt a legjobb lenni, az összes földrészt figyelembe véve. Nem véletlen születtünk ide. Ráadásul itt Európa közepén meg különösen jó, ha jobban megnézzük. És a többi hely a világban nem olyan jó. Vagy meleg van, vagy hideg van, vagy mit tudom én, 6 hónapon keresztül minden nap szakad az eső, érted? Ész körül. Ugye olyan területeken, ahol ugye meleg van és sok a növény, állandóan szakad az eső. Nem állandóan, mert fél évig nem esik, fél évig meg szakad az eső. Baromi jó. Szóval ezekhez képest ugye jó helyen vagyunk. De azt csinálnak az emberekkel, amit akarnak, ha az emberek nem tudatosodnak. Tehát most vannak olyan, ugye nekem volt egy olyan barátom, aki már a 80-as években, 70-es évek végétől hajózott. Tőlem idősebb volt, egy 5-6 évvel, 7 évvel. Hajózott. Akkor még volt tengerjáró hajóink voltak, nem sok, egy pár darab. És ő tengerjáró hajózott. És akkor mikor ugye szabadságon volt, akkor több hónapig volt otthon, majd utána megint, mit tudom én mennyi időre elment hajózni. És ugye bejárta a földet a hajóval, és járt mindenféle országokban. Feketék laktak, sárgák laktak, fehérek laktak, vagy barnák laktak. És elmondta, hogy már akkor a 80-as években volt olyan barátom, elmondta, hogy kiviszik a fehér nőket, ugye elsősorban a feketék és a barnák, majd a fehér nő rájön ott kinn, hogy egy bádogviskóba vitték ki, csak jól eladta magát, és utána pedig használja az egész család, nem háztartási alkalmazottnak. Érted? Hanem nem tudom, jól értitek-e, hogy mire használják. Nyilván nem a nők használják, hanem a férfiak használják. És utána ugye a konzulátuson kötnek ki az ilyen hölgyek. Ezt már 80-as években mesélte nekem. Érted? Azóta rengeteg emberrel beszéltem, akinek ilyen színes férje van. Volt. Egyetlen egy olyan tapasztalatom nincs, hogy
ne kellett volna a nőnek kimenekülni abból a kapcsolatból. Érted? Na most ezt csak azért mondom, mert gondoljátok végig, hogyha itt színesíteni akarják Európát, akkor az mennyire tudatosság, hogy azért, mert egzotikum, azért össze kell vele szűrni a levet. Oké? Okay? Mert nem olyan, mint a többi, mert egzotikum, mert fekete, vagy barna, vagy akár sárga. Érted? És ez mi, ha nem tudatosság, hogy azt mondja, hogy még véletlenül se kell ilyen pár. És akkor fönnmarad a fehér faj. Érted? Mert ez is a nőktől függ, nem a férfiaktól. Mert ha megnézed, valahogy nem vándorolnak be színes nők. Azok nem jönnek. Csak a színes férfiak jönnek. Kínából is jellemzően a színes, tehát sárga férfiak jönnek. Jellemzően. Akkor Afrikából is, Ázsiából is. Érted? Nem fura? Férfiak jönnek. Miért? Mert a férfiak alapvetően nem akarnak családot létrehozni más színűekkel. Jellemzően. Oké? Okay? Ami azt jelenti, hogy én a fehér férfiakról, tehát a fehér férfiak jellemzően nem akarnak más színűekkel családot létrehozni. A nőkre már nem feltétlenül lehet ezt mondani. Na most tök mindegy, hogy mondjuk egy barna vagy egy fekete kiviszi Afrikába vagy bárhova máshova a feleségét, mondjuk aki fehér, vagy itt marad vele Magyarországon. Tök mindegy, akkor is hasonló a sors. Érted? Hasonló a sors. Tehát gondold végig, mennyire lesz szükség arra, hogy az emberek gondolkodjanak és tudatosodjanak, és ne azt csinálják, mint amit a többi csinál.